fáradtak vagyunk, de nagyon boldogok. Alapvetően egy OHIM program miatt települtünk ki. Sok a külföldi, de nagyon sok magyar is van, és úgy látjuk, hogy eljutott az az üzenet, amit szerettünk volna közvetíteni. A Szigetre kitelepült No Kamu sátorral, ami a Hamisítás elleni nemzeti testületnek a sátra, nem csak játékokkal, hanem a sátorban programokkal, előadásokkal is készülünk. A Nézd a Nőt IP szemüvegen keresztül azt láthatjuk, egy hölgy szinte levetkőzik, és azt nézzük meg, hogy mik lehetnek azok a dolgok, amik szellemi tulajdonnal védettek, és egy hölgyön lehetnek a mindennapokban. Kérdezd a szakit, az pedig egy olyan fél óra, ha bárkinek bármilyen kérdése van IP, azaz szellemi tulajdoni témában, van egy találmánya, vagy azt gondolja, hogy egy jó logót talált ki, a cége el szeretne indulni, akkor a Szaki, azaz a Hipavilon Kft. Egyik munkatársa nagyon komoly szakmai hátteret tud nyújtani bármilyen kérdést illetően. A Legyél te is rockstar programon belül előadókat, vendégeket hívunk, hogyan tud valaki ebben a szakmába elindulni, és hasonló kérdésekre kapnak választ az érdeklődők minden nap délután. Ezen kívül még Magyar Autós Szövetségnek az egyik képviselője arról beszél, hogy miért nagyon fontos az, hogy az autókba, a gépjárművekbe ne kerüljenek hamis alkatrészek, ezek miért lehetnek veszélyesek ránk nézve. Akik bejönnek, egy csomó minden érdekes játékot kipróbálhatnak. Nagyon népszerű az a csőgörény. Ez igazából a fiberszkóp, amit a vámosok használnak felfedezni a csomagokban levő szellemi tulajdonjogi sértő dolgokat. Van a Rubik kocka kirakó állomásunk, itt könnyítettünk, csak egy oldalt kérünk tőlük, hogy rakjanak ki. Van a tapiasztal, ahol hamis ruhák, illetve kiegészítők plusz cipő, kamera is látható. Vannak kvízeink, totóink, hamisításról, szellemi tulajdonjogról, szerzői jogról, és vannak nagyon jó ajándékaink, amik kifejezetten ilyen fesztiválos ajándékok. A végén a válaszokat megbeszéljük, ha tudják, ha nem, és ezáltal is tanulhatnak.